Nagy Lajos. Vérbosszú. Halálmegvető bátorság és merészség jellemezte. Bosszút állt öccse gyilkosain, térdre kényszerítette Nápolyt és Velencét, birodalmát tisztelet övezte szerte Európában. Ízig-vérig lovag király volt. Károly Róbert fiaként 1326. március 5-én látta meg a napvilágot Nagy Lajos. Két öccsével, András és István herceggel nőtt fel Visegrádon. Foglalkoztatta a csillagászat, a magyar mellett olaszul, németül, franciául és latinul folyékonyan beszélt, példaképe Szent László király volt. Nyíltszívű, derűs, mélyen vallásos volt, igen kedvelte a vadászatokat és a hadviselést. Édesapja halála után 5 nappal a 16 esztendős Lajost rögtön megkoronázták Székesfehérváron 1342. július 21-én, majd arra számított, hogy András öccse ugyancsak trónra lép Nápolyban. A szicíliai királyság ura, a szintén Anjou-házból való Bölcs Róbert ugyanis, miután elvesztette fiát, unokájára, Johannára kívánta hagyni országát. Majd megállapodott magyarországi rokonával, még Károly Róberttel, hogy annak második fia, András, feleségül veszi Johannát, és így elnyeri a nápolyi trónt. Csak hogy Róbert halála után az ifjú Johanna meglepő határozottsággal néhány hét alatt egyedül magához ragadta a hatalmat. A magyar udvar viszont megpróbálta hatalomra juttatni Andrást. Hosszú tárgyalásaik, valamint az Erzsébet anyakirályné által Avignonba vitt temérdek, arany és ezüst eredményeként annyit sikerült elérniük 6. Kelemen pápánál, hogy engedélyezze András együttes megkoronázását Johannával. Azonban, mielőtt megkoronázták volna Andrást, a Nápolyhoz közeli Averzában kegyetlen gyilkosság áldozata lett. Az éjleple alatt egy álhírrel kicsalták a szobájából, hurkot vetettek a nyakába, összeverték és megfojtották. Nápolyban nyomban belháború tört ki. A bosszút esküdött magyar had pedig megindult Szicília felé. Nagy Lajos valóságos diadalmenetben vonult végig Itálián. A nagyvárosok egymással versengve fogadták a magyar királyt, aki hálája jeléül több vendéglátóját is lovaggá ütötte. Kápuához érve győzelmet aratott a nápolyi fősereg felett, és ezzel megszerezte csaknem az egész országot. Johanna elmenekült, Lajos bevonult Averzába. Öccse gyilkosságának helyszínére vezettette magát, ahol lefejeztette az itáliai Anjou hercegek közül a rangidős Durazzói Károlyt, András egyik ellenlábasát. A többi herceget elfogadta, és Magyarországra vitette. Felvette a nápolyi uralkodók által viselt Jeruzsálem és Szicília királya címet, majd igyekezett helyreállítani a közrendet új országában. Ám ekkor kitört a pest is, és a király nem sokkal később hazasietett Budára. A pápa megdorgálta Durazzói Károly kivégzése miatt, és nem volt hajlandó nápolyi királlyá koronázni. Ez alatt Johanna eladta Avignon városát a pápának, aki cserébe királyi címet adományozott újdonsült férjének, Tarantói Lajosnak. 6. Kelemen pápa 2 okból sem támogatta Nagy Lajos törekvéseit. Nem akarta, hogy a magyarországi Anjouk kiterjesszék befolyásukat Dél-Európára is. Ráadásul gyámolítója, a francia király, rokona volt a nápolyi Anjouknak, tehát Johannának. Tarantói Lajos idővel visszaszorította a magyar hadakat, mire Nagy Lajos Zeny kikötőjéből indulva újabb hadjáratot vezetett. A győzelmet ekkor sokkal nehezebben tudta kiharcolni a magyar király. Városról városra verekedte előre magát, és foglalta el újra az országot. Johanna és férje ismét elmenekült.
Az elhúzódó háború, annak óriási kiadásai, valamint a nápolyi lakosság ellenállása azonban túl sok gondot jelentettek. Lajos végül békét kötött Johannával. Kivonta csapatait, visszaadta az elfoglalt területeket, de a salernói hercegséget, valamint a Szent-Angyalhegyi hűbérbirtokot megtartotta. Trónigényét továbbra is fenntartotta. Évtizedekkel később történt, hogy 6. Orbán pápa megfosztotta a hatalmától Johannát, és Nagy Lajost Nápolyba hívta. Az idős és betegeskedő uralkodó maga helyett az udvarában nevelkedő itáliai Anjou herceget, Kis Károlyt küldte oda magyar katonákkal az oldalán, aki rövidesen 3. Károly néven Nápoly trónjára lépett. Majd megfojtatta Johannát. Térdre, Velence! A nápolyi hadjáratok során ott jeleskedett Nagy Lajos mellett a nemesség színejava. Az uralkodó 1351-ben országgyűlést hívott össze Budára. Adományain túl az itt meghozott törvényekkel igyekezett a vitézkedő nemesség kedvében járni. Elsőként törvényt hozott arról, hogy az ősi birtokot nem lehet eladni, és megszüntette a szabad végrendelkezést. A birtokot csak a legközelebbi rokonok örökölhették. Amennyiben egy család kihalt fiágon, úgy a birtok visszaszállt a Szent Koronára. Elsősorban az uralkodó járt jól, de a nemesség is azáltal, hogy megakadályozta a családi birtokok szétaprózódását. Az ősiség törvénye mellett elrendelte a király, hogy a nemesség egy és ugyanazon jogokat élvezzen. A hercegi tartományok urai, vagyis az erdélyi és szlavóniai nemesek ugyanazokban a jogokban részesüljenek, mint a királyságiak. A pestis járvány komoly munkaerőhiányt okozott, ezért törvény született arról is, hogy tilos erőszakkal jobbágyokat elköltöztetni. Sőt, adókedvezménnyel sem lehetett őket átcsábítani egyik birtokról a másikra. A 9 adóját, ami valójában ugyanúgy a termés tizedét jelentette, mint az egyházi tized, így lett ez a 9. tized, minden földesúrnak be kellett hajtania a jobbágyokon. Ha ezt nem szedték be, akkor a király megtette helyettük. A szintén ekkor hozott úri széktörvénye kimondta, hogy más jobbágya felett egyik nemes sem bíráskodhat, mindenki csak övéi felett. A nagybirtokosok egy része pallos jogot is kapott. Emberölés, gyújtogatás vagy más hasonló vétség esetében halálbüntetést is kiróhattak. Birtokadományozásaival és törvényeivel kedvére tett a nemességnek Nagy Lajos, akikkel egyébként is ügyesen bánt, mivel rendszeresen váltogatta őket az egyes méltóságok élén. Így gyarapodhattak is, de nem tehettek szert túl nagy hatalomra. Egyúttal a király biztosította a belső békét, amire igen nagy szüksége volt, hiszen Nápoly mellett hadban állt Velencével is. Még Károly Róbert idején történt, hogy Horvátországban megrendült a magyar uralom, és Dalmácia sokadszorra Velence fennhatósága alá került. Ezért hadjáratot indított Lajos, Bihácsig nyomult előre, majd a horvát városok harc nélkül behódoltak neki. A dalmáciai városok ugyancsak üdvözölték. Zárának, a tengerpart legjelentősebb városának követei egyenesen arra kérték, hogy szabadítsa fel őket Velence folytogató uralma alól. A lagúnák városa erre bosszút állt Zárán, körülzárta és ostrom alá vette. Ekkor a város felmentésére indított hadjáratot Lajos, azonban a harcban alul maradt. Ráadásul eközben gyilkolták meg öccsét Nápolyban. A király ezért előbb hazatért, majd Nápolyba ment, Velencével pedig 8 évi fegyverszünetet kötött. Mihelyt letelt a 8 év, Lajos azonnal támadott. Elfoglalta Venétó tartomány északkeleti részét, majd hozzáfogott Treviso ostromához.
A hadjárat ugyan érzékenyen érintette Velencét, de Trevizot meg tudták tartani. Lajos ezután Dalmáciában folytatta a háborút. Trau és Spalato önként átállt a magyarok oldalára, majd Zára is meglehetősen könnyen került Lajos kezére. Míg a velenceieknek több mint egy évig tartott elfoglalni a várost, addig most sokkal könnyebben arattak sikert az ostromlók. Egy itáliai forrás szerint az egyik zárai kolostor apátja létrán engedte be a magyarokat. Ezután Szebenikó is elűzte a velenceieket, majd a magyarok bevették Nonát. Rendkívül előnyös békét köthetett a velencei dózséval a zárai ferences kolostorban Nagy Lajos. Velence lemondott Dalmáciáról, és elismerte urának Lajost, valamint utódait. Cserébe hazánk királya visszaadta a Venétóban elfoglalt területeket. Ám nem csak visszaszerezte Dalmáciát, de Ragúzával és vidékével gyarapította is országát. A város ekkor kapta a magyar uralkodótól a mai napig használt Árpád-sávos címerét. Lajos az 1370-es években Velence ellenfeleivel, Genovával és Padovával kötött szövetséget, ami szintén hasznára vált. A háborúkat lezáró torinói béke megerősítette Dalmácia Magyarországhoz való tartozását, és Velence ezentúl évi 7000 aranyforintot volt köteles a magyar királynak fizetni, ünnepnapokon pedig fel kellett vonniuk az Anjouk zászlaját a Szent Márk téren. Egy közép-európai birodalom. Uralkodása alatt 16 alkalommal vezetett személyes a hadjáratot Nagy Lajos, 14-szer pedig hadvezérei. Halálmegvető bátorságáról, súlyos sebesüléseiről több történetet is feljegyeztek még a nápolyi háborúk során. Saját maga is felkapaszkodott az ostromlétrára, egyszer, mikor kővel eltalálták, a várárokba zuhant. Máskor úgy belefúródott egy nyilvessző a lávába, hogy csak 12 rántással tudták kihúzni. Minden alkalommal az első sorban harcolt. Vitézségét és emberségét bizonyítja az az eset, amikor az Éle folyóból maga húzta ki örvénybe került fuldokló katonáját. Amíg északon és nyugaton baráti, egyensúlyozó politikára törekedett, addig keleti és déli irányban fennhatósága alá vonta a szomszédos tartományokat. A bosnyák állam apósa Kotromanics István bán alatt született meg. Az após halála után első Tvrtkó, az unokaöcs került hatalomra, aki azonban nem volt hűséges a magyar trónhoz. Ezért Lajos előbb felesége hozományaként megszerezte Bosznia egy részét, majd további területek elfoglalása céljából hadjáratot is vezetett oda. A boszniai hódítással csökkenteni tudta Szerbia túlsúlyát a Balkánon, majd elfoglalta a szerbektől Hulmot, valamint Klisszát. Szerbia az 1350-es évekre meggyengült, sőt, Lajos fel is lépett Uroš cárral szemben, mint Lázár Kenész támogatója. Győzött, majd egy újabb hadjárattal nyomatékosította fennhatóságát, és hűbéresét, Lázár Kenészt tartotta hatalomban. A Lazarevicsek és a Brankovicsok ekkor váltak a magyar király hűbéreseivé. Lajos uralkodása kezdetén a keleti határ túloldalán az Aranyhorda helyezkedett el. Az 1345-ben Erdélybe betörő tatárok felett a legenda szerint Szent László segítségével diadalmaskodtak a magyarok. A tatárok kiszorítása után jött létre a moldvai fejedelemség, élére Lajos hűbérese, Dragos vajda került. Dragost később letaszította a Máramarosból kiköltöző Bogdán vajda, ezért Lajos többször is hadat vezetett ellene, hogy fenntartsa uralmát Moldva felett. A havasalföldi vajda szintén Lajos hűbérese volt. Vlajkú azonban idővel hűtlenné vált a magyar uralkodóhoz. A király
több éves hadjáratot indított. Nem csak Havasalföldön biztosította fennhatóságát, de a vidini bolgár cárt is legyőzte. A bolgár báni címet magyar hadvezérei birtokolták egy ideig, azonban néhány évvel később, amikor ismét háború bontakozott ki a térségben, akkor szabadon engedte Szracimir cárt, és mint saját hűbéresét helyezte vissza Bulgária élére. Később ismét hadat kellett vezetni a Havasalföld ellen. Amellett, hogy újra diadalmaskodott, felkészült az újabb betörésekre. Az erdélyi hágókon új várakat építtetett, például Törcsvárat, ahová Túróci krónikája szerint angol számszeríjászokat telepített. Ekkor a törökökhöz pártolt új havasalföldi vajda első Murád szultán és Sismán bolgár cár ellen indult. Megállította a török előrenyomulást, megfosztotta Radut erdélyi birtokaitól, de nem tudta újra hűbéresévé tenni a havasalföldi vajdát. Mint a lengyel trón várományosa, és mint harmadik Kázmér unokaöccse, 2 alkalommal hadat viselt nagybátyja oldalán a litvánok ellen is. Ugyan hazánkat ekkor még nem fenyegette a török veszély, de a Balkán kisebb fejedelemségei sorra oszmán fennhatóság alá kerültek. Lajos hadjáratai egyszerre növelték az ő hatalmát és az ország biztonságát. A meghódoltatott fejedelemségek ütköző zónát jelentettek a déli és a keleti határ mentén, valamint biztosították a Magyar Királyság békés gyarapodását. Lengyelország királya. Nagy Lajos kezdettől fogva a lengyel trón várományosának tartotta magát, és a lengyel nemesség javarésze is jövendőbeli királyának tekintette. A lengyel korona örökléséről Nagy Kázmér még Károly Róberttel állapodott meg, fiúutód híján valamelyik unokaöccsére, tehát Károly Róbert egyik fiára várt a korona. Károly Róbert felesége ugyanis az ő nővére volt, vagyis unokaöccsei Piast leszármazottak voltak. A megállapodás idején Kázmér még 30 esztendős sem volt. Valószínűleg biztosítani kívánta a dinasztikus öröklődést a Piast uralkodóházon belül. Kázmér számíthatott is magyarországi rokonaira. Lajos már magyar királyként nagy erőkkel segítette a lengyeleket a litvánok ellen vívott háborúban. Az egyezség megkötése után Kázmér ugyan még bő 3 évtizedet élt, ám fia nem született. Halálát követően Lajos rövidesen Lengyelföldre utazott. A rendek Új-Szadecben várták, majd 1370. november 17-én a gnyezdói érsek Lajos fejére helyezte a koronát Krakkóban. Trónra léptével personál unió jött létre hazánk és Lengyelország között, tehát nem lett egyé a 2 ország, egyedül az uralkodó személye lett azonos. 12 esztendeig tartó országlása során Lajos 3-szor tért Lengyelhomba. Az első években édesanyját, az elhunyt Kázmér király testvérét, Erzsébetet bízta meg a lengyel királyság vezetésével, később egyik rokonát, Opúliai Lászlót nevezte ki kormányzónak. Amíg mi, magyarok, büszkék vagyunk Nagy Lajosra, amiért még a lengyel trónt is elnyerte, addig a lengyel emlékezetben Magyar Lajos közel sem tartozik a pozitív szereplők közé hazánk fiai közül. Ennek valódi oka nem abban keresendő, hogy kevés időt töltött volna krakkói trónján, vagy végzetesen rossz intézkedéseket hozott volna. Az igazság az, hogy a kor egyetlen lengyel krónikása egy kegyvesztett ember volt, aki sértettségéből fakadóan igen rossz színben tüntette fel Nagy Lajost, viszont a lengyel utókor az ő írásaiból ismerte meg a 14. század végi eseményeket. A krónikás Cankovi János még Kázmér alatt komoly politikai karriert futott be,
egészen az alkancellárságig vitte. Uralkodója halála után azonban az Anjou ellenes lengyel rendekhez állt, sőt, ellopta Kázmér sírjából a királyi felségjelvényeket, feltehetően azért, hogy átadja egy másik trónkövetelőnek. A korabeli bíróság természetesen elítélte mindezért, és eltávolították az udvarból. Vagyis Cankovi János balsorsát elsősorban magának köszönhette. Na de akkor milyen lengyel király lehetett valójában Lajos? Az Anjou uralkodók gazdaságpolitikája hazánkban igen sikeres volt. Ennek alapjait igyekezett átültetni Lengyelországba. Új adónemet vezetett be, amelynek bevételei egyenesen a kincstárba folytak be. A personáluniónak köszönhetően a lengyel-magyar kereskedelmi kapcsolatok megsokszorozódtak. Az uralkodó a bányászatot is fellendítette Lengyelföldön. Immár a korona birtokosaként ismét hadjáratot vezetett a litvánok ellen. Elfoglalta Belz és Chlem várát, a litván nagyfejedelmet és a többi előkelőt hűbéresévé tette. Birtokpolitikájában és a méltóságok betöltésében javarészt folytatta elődje Nagy Kázmér dinasztikus politikáját, ugyanaz az elit vette ki részét az ország irányításából. 12 évig tartó uralkodása és modernizációs kísérletei azonban jelentősen nem befolyásolták Lengyelország történelmét. Minden esetre Kázmér zűrzavaros idők után forrasztotta egységbe a lengyel tartományokat, és az ő művét szilárdította meg unokaöccse, Nagy Lajos. Erre utal az is, hogy Lajos, akinek szintén nem született fiúgyermeke, elfogadtatta a lengyel rendekkel az Anjou nőági örökösödést, tehát egy piaszt leszármazott lett ismét a lengyel trón várományosa. Tényleg szerelem! Hogyan köthetett rangon aluli házasságot egy birodalom ura? Nem volt ez mindig így. Nagy Lajos első hitvese Margit luxemburgi Károly cseh király, későbbi német-római császár leánya volt. Margitot azonban 4 évi házasság után gyermektelenül elragadta a halál. Minden bizonnyal a pest is áldozata lett. Néhány esztendőre rá 2 lakodalmat ültek Budán. Egyszerre házasodott meg Nagy Lajos, és volt apósa, luxemburgi Károly. Noha a 2 ifjú feleség egyaránt Lajos lengyel édesanyjának a rokona volt, a magyar király házassága mégis rangon alulinak számított. A szerencsés Kotromanics Erzsébet édesapja ugyanis Kotromanics István bosnyák bán volt, akinek ugyan találnia a felmenői között Árpád házi hercegnőt, azonban akkor is csak a magyar király hűbérese volt, ráadásul országában erősen terjedt a Bogumil eretnek mozgalom, ami szintén nem vetett rá jó fényt. Mindez jelentős visszalépést jelentett az előző apóshoz képest, aki a német-római császári cím várományosa volt. Természetesen Lajos király balkáni politikája szempontjából fontos volt, hogy megőrizze Bosznia hűségét, de ezt biztosítani tudta volna anélkül is, hogy elveszi a bosnyák bán lányát. A magyar király az esküvő idején 27 esztendős volt, az ifjú királyné pedig 14. Csak hogy már évek óta ismerték egymást, mivel Erzsébet Lajos édesanyjának udvarában nevelkedett, a leírások szerint ráadásul gyönyörű volt. Bizonyára nem ő volt az egyetlen szemrevaló lány, akivel addigi élete során a király találkozott, így joggal feltételezhetjük, hogy a rangon aluli Frigy szerelmi házasság volt. Hosszú évek teltek el gyermekáldás nélkül a királyi pár életében, ami igencsak aggasztotta az időközben valóságos birodalmat építő Nagy Lajost. Egy itáliai történetíró tudni vélte, hogy a meddőnek tartott Erzsébet királyné a feletti szégyenében, hogy nem tudja utóddal megajándékozni urát, a zárai kolostorba vonult, hogy férje újra megnősülhessen. A pápa
kész lett volna felbontani házasságukat az ügy érdekében, amire a középkori jog lehetőséget is adott, ha apácaként folytatta életét a feleség. Az olasz krónikás szavaival élve azonban Lajosban győzött a hitvese iránti szeretet, és zárába ment Erzsébetért, majd megtörtént a csoda. A királyné immár áldott állapotban tért vissza Budára. Imáik meghallgatásra találtak, 17 évi gyermektelenség után rövid idő alatt 3 leánynak is életet adott Erzsébet. Katalinnak, Máriának és Hedvignek. Lajos királynak nem csak a házassága volt egyedülálló, elsőként alapított egyetemet az országban. Emellett minden követ megmozgatott a kereszténység terjesztése érdekében, és meg akarta téríteni a kunokat és a zsidókat. A kunoknál teljes sikert aratott, ebben az időben hagyták el végleg a pogányságot. A zsidók azonban nem voltak hajlandók keresztvíz alá hajtani a fejüket, ezért néhány évre kiutasította őket az országból. Az utolsó éveiben komoly betegség gyötörte az uralkodót, mai ismereteink szerint lassú lefolyású leprában szenvedhetett. Félrevonultan, rengeteg imádsággal töltötte az idejét. Egy firenzei novella szerint a Margit-szigeten Lajost meglátogató olaszok hosszasan beszélgettek vele, de nem ismerték fel. Magányosnak tűnt, ráadásul kiválóan beszélt olaszul, nem csoda, hogy udvari papnak nézték a királyt. Az 56 esztendős, komoly betegségtől sújtott uralkodó 1382. szeptember 10-én adta vissza lelkét teremtőjének. Európa egyik legjelentősebb birodalmát hagyta maga után. Halálát követően magyar királlyá koronázták Mária leányát, a lengyel koronát pedig Hedvig leánya vette birtokba. Egy itáliai krónika Lajost a világ leghatalmasabb uralkodójának nevezte, aki Nagy Károly óta valaha élt. Kivételességét bizonyítja, hogy a nagy jelzőt alig néhány uralkodó kapta meg az utókortól. Hazánkban a közép-európai birodalmat kiépítő Lajos az egyetlen, akit így nevezünk.